Az előző videóm a fürdőruha trendekről szólt, és abban azt ígértem nektek, hogy a következő videóban, vagyis a maiban megmutatom nektek, hogy melyik testalkathoz milyen fürdőruha fazon illik. Na de közben rájöttem, hogy 3 évvel ezelőtt én már készítettem egy ilyen videót, szóval ma reagálok méghozzá magamra. Visszanézzük a 2022-es videómat, megnézzük, hogy mennyire korrekt, amit abban elmondok, kiegészítjük a 2025-ös fürdőruha trendekkel, és tényleg teljesen napra kész tudsz lenni, hogyha fürdőruha vásárlás előtt állsz. Na vágjunk is bele! Szia, üdv újra a csatornán, nagyon örülök, hogy újra itt vagy velem. Hogyha még először jársz itt, akkor gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország egyik legnagyobb sminkiskolájában vagyok sminktanár, amit imádok csinálni, és ezen a csatornán főként szépséggel, stílussal, sminkkel kapcsolatos videókat találhatsz meg, ami főként 40 fölötti hölgyeknek szól, mint amilyen én magam is vagyok, de ha fiatalabb vagy, akkor is maradj itt nyugodtan, biztos vagyok benne, hogy találsz olyan témát, ami neked is érdekes lehet, és hogyha érdekelnek ezek a témák, akkor most megkérlek, hogy iratkozzál is föl, és így nem fogsz lemaradni egy új érdekes videóról sem. Köszönöm szépen! Hát látjátok, vannak dolgok, amik nem változnak. Aki nem járt meg a csatornán, annak tudnia kell, hogy általában ez a bemutatkozás minden videóban elhangzik. Szóval fürdőruha, újra itt van a fürdőruha szezon. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de én azért az idő múlásával azért veszítettem egy kicsit az önbizalmamból, amikor fiatalabb voltam, hát bármilyen apró tenyérnyi bikinibe kimentem a strandra, hát most azért ez már nem így van, azért sokkal jobban meggondolom, hogy mit veszek föl, hogy ez mégiscsak előnyös legyen, kihangsúlyozom azokat a részeket, amik kihangsúlyozhatóak, illetve elrejtsem a rejteni valókat. Na látjátok, szóval ez az, amit mondtam egyébként, hogy nézzétek meg 3 évvel ezelőtt, tök vékonyan, iszonyat jól néztem ki, és ezen panaszkodom, hogy nincsen önbizalmam. Szóval nagyon-nagyon fontos, és szerintem ez illik a fürdőruha vásárlás témájához, hogy ne mindig azon bánkodjunk, hogy milyenek voltunk régen, és most milyenek vagyunk, hanem gondoljunk arra, hogy 3 év múlva azon fogunk bánkodni, hogy 3 évvel ezelőtt, vagyis most milyen alakunk volt, vagy hogy néztünk ki. Szóval próbáljuk meg kihasználni és kiélvezni a jelenlegi testünket, és azt értékelni, mert tehát, hogy a jelenlegi tested az, ami valószínűleg a legjobb formád a jövőre nézve. Tehát, amit a jövő tartogathat, ahhoz képest valószínűleg ez a legjobb formád, ha csak nem pattintod ki magadat borzasztóan, de hát ahogy az idő megy, azért ennek nem tudunk ellenállni, úgyhogy élvezzétek ki azt a testet, azt az alakot, ami most van, törekedni mindig lehet a jobbra természetesen, de nem mindig a múltba vágyódjunk, vagy a jövőbe, használjuk ki és élvezzük ki azt, ami most van. Na, de ennyit a bölcsességről, nézzünk tovább engem. Úgyhogy ez nem könnyű dolog megtalálni a tökéletes fürdőruhát, úgyhogy ebben a videóban nem is a trendekről fogok beszélni egyáltalán, mert nyilvánvalóan trendszínek, stb. Ezzel lehet foglalkozni. Hogyha szeretnéd tudni, mik a trendszínek, akkor mindenképp nézd meg ezt a videót, mert most klasszikus dolgokról fogunk beszélni, olyan darabokról, amik tényleg a különböző testtípusokhoz jól állnak, nem trendekről, hanem általános szabályokról. Van egy videóm, ahol a testalkatokról beszélek, hogyan öltözködjünk a testalkatunkhoz. Ezt a videót is belinkelem valahova ide, fölülre, és akkor így nem kell a kommentben kérdezni róla. Ott sokkal jobban kifejtem a különböző testalkatokat, úgyhogy érdemes megnézni ezt a videót. Valóban az is egy nagyon-nagyon jó videó, úgyhogy azt is érdemes megnézni. Ezt is be fogom linkelni nektek a videó leírásba. Milyen okos voltam már akkor is, látjátok? Tök profi youtuber. És most pedig a fürdőruha szempontjából vizsgáljuk meg a testalkatunkat, hogy gyönyörű, szexi, bronzistennők lehessünk a strandon is. Kezdjük is a körte alkattal, mint amilyen én magam is vagyok. Ugye erre az alakra az a jellemző, hogy keskenyebb vállak, és egy kicsit szélesebb csípő, lehet akár vékony derékkal is,
Tehát itt ennél az alaknál ugye az a lényeg, hogy kiegyensúlyozzuk a felső rész, illetve az alsó résznek az aránytalanságát. Ugye az alsó rész a sokkal szélesebb, úgyhogy ebben az esetben mindenképpen a mell rész, illetve a vár részre kell hozni a figyelmet, a fókuszt, a tekintetet. Úgyhogy ha két részes fürdőruhát választasz, akkor mindenképpen az alsó rész az legyen egyszínű. Tehát minél kevesebb figyelem jusson arra a részre, és a felső rész az lehet színes, lehet csíkos, lehet fodros, hogy egy kicsit megnagyobbítsuk a mellméretet, lehet akár ez a Carmen kivágású, tudod, ilyen váról lecsúsztatható, itt fodros felső rész akár, de mindenképpen ezen a részen legyen itt a figyelem, a fókuszpont. Egyébként ezek a trikószerű, inkább portmelltartószerű kis fölsők is nagyon klasszak a körte alaknak, mert optikailag egyensúlyba hozza az alsó kicsit vastagabb résszel. Bocsánat, itt nem fejtettem ki teljesen ezt a kis spagettipántos fölső lényegét, hogy miért is jó ez a körte alkathoz. Hát azért, mert viszonylag távol fekszik egymástól ez a két ilyen kis spagetti pánt, és ezáltal a válladra hozza a figyelmet, és ezáltal megszélesíti ezt a felső részt. Úgyhogy ez egy nagyon okos megoldás. Az is nagyon jó megoldás, hogyha egy kicsit felvágottabb alsót választasz, tehát hogy a comb része egy picit magasabbra van vágva, mert ezáltal megtöröd ezt hogyha a nagyon alacsonyan szabott bugyit választasz, vagyis a comb része, akkor az még inkább egy ilyen horizontális vonalat fog létrehozni, ami szélesíti a feneket és a combot, de hogyha egy picit magasabbra van vágva a sztori, akkor eleve megnyújtja a combodat, illetve keskenyíti is, hiszen a bugyinak a része az nem a legvastagabb pontra fogja felhívni a figyelmet, hanem egy picit keskenyíti gyakorlatilag. Nagyon-nagyon jó tipp, és ugye tudjátok az előző videóból, hogyha megnéztétek, hogy mennyire divatos most ez a kicsit magasabban fölvágott combrész, úgyhogy ez abszolút bele is illik a trendbe, amellett, hogy jól áll a körte alkatúaknak, és egyébként más testalkatoknak is. Ennek ellenére nyilvánvalóan, hogyha van egy kis pocakod, akkor ez lehet egy kicsit magasabban szabott derékrészű, tehát hogy tartsa a pocódat. Indulsz, cica! Gyere, köszönjél be a YouTube nézőimnek! Hanggal is lehet. Hello! Hova mész most? Van egy ilyen Pokémon pop-up ilyen találkozó. És mit fogtok csinálni? Elviszem a kártyáimat, és ha valaki akar mi a trade? Cserélgetni, akkor lehet. 21 évesen ilyen komoly dolgokkal foglalkozik. Jó mulatást, kicsim, az óriási esőbe. Köszike. Nyilvánvalóan ez fontos, hogy ne egy magasra szabott ilyen kis pici, vékony bikini alsót válasz, hogyha van pocakod, és így ráflittyed akkor a bikini alsóra a kis poci. Nem, nyugodtan válasz egy kicsit erőteljesebb anyagból, olyat, ami tartja a pocidat, de legyen egy kicsit felvágottabb, magasabb a combrésze. Egyébként az egyrészes is abszolút játszós, tehát az egyrészes is nagyon jól tud kinézni, csak a lényeg az, hogy fölül legyen színes, legyen mintás, akár egy csík is mehet itt benne, és az alsó rész az legyen egyszínű, lehetőleg valamilyen sötétebb szín, hogy a tekintetünk ne arra tévedjen, hanem ide. Na hát nagyon okos dolgokat mondtam, ezek közül minden érvényes. Amit hozzá tudnék tenni, hogy itt nagyon jól ki lehet használni a mostani trendeket, ezeket a húzott, ráncolt, darásfészekszerű, smakkolt anyagokat, textúrált anyagokat, ugye ezek is növelik egy kicsit a volument mellrészben, illetve a fodrokat, rátéteket, ezeket a kis romantikusabb dekorációkat is nagyon-nagyon jól ki lehet használni, amik most abszolút befutók és trendiek, úgyhogy nagyon hasznosak lehetnek a körte alkatnak. Akár kicsit puffosabb ujjú felsőt is választhatsz, most nagyon divatosak ezek a majdnem topszerű felsők, vagy kicsit nagyobb fodrok, tehát minden, ami itt szélesít, az biztos, hogy jól fog állni. De egyébként, amit elmondtam, az minden tökéletesen igaz. Az almáknak nem könnyű a fürdőruha választás, én ezt nagyon jól tudom. Ugye az almáknál általában van egy nagyobb mellrész, egy kicsit
pocakosabb, tehát itt a hasi részen egy picit, hát hogy mondjam, teltebbek, és a csípő az keskenyebb, illetve a láb az is vékonyabb és nagyon szép formás, tehát azért fürdőruhába a pocit eltüntetni az nem könnyű. Elsősorban az első és legfontosabb dolog, ugye itt a nagyobb méretű kebleknek a megtartása a lényeg, tehát mindenképpen olyan fürdőruhát válaszunk, ahol nem így lobbingál a cickó, hanem tényleg tartja, tehát legyen benne egy merevítő, vagy egy ilyen vastagabb anyagból készüljön, tehát hogy tényleg legyen itt egy jó kis support a lányoknak. Szóval, hogy az ott a helyén maradjon, illetve egy szép dekoltást tudjunk képezni ezzel a kis támasztékkal. Ez így van, minden testalkatnál érdemes kihangsúlyozni azt, ami szép abban a testalkatban, hiszen minden testalkatban találhatunk valami szépet, valami csinosat, az alma alkatnál nyilvánvalóan a keblek, illetve a csinos láb az, amit érdemes kihangsúlyozni. És nagyon-nagyon klasszak, nem tudom, ismeritek-e ezeket a tankiniket, ami végül is egy kétrészes fürdőruha, csak ugye a felső rész olyan, mint egy kis trikó. Nagyon klasszakat lehet kapni, egyébként nekem is van ilyen, mert azért nekem is van problémám a pocimmal, szóval nem mindig szeretem közszemlére tenni, úgyhogy ez egy nagyon kényelmes megoldás azoknak, akiknek a hasa az problémásabb. Látjátok, ezt többen kérdeztétek már a komment szekcióban is, hogy miért nincs a trendek között a tankini. Hát itt egy kis félreértés van szerintem, mert a trendek azok arról szólnak, amik abban az évszakban vagy szezonban divatosak. Most között nincs feltétlenül a tankini. De az nem azt jelenti, hogyha mondjuk neked egy alma testalkatod van, akkor mindenképpen cérnaszál bikinibe kell járnod, csak azért, mert az a divat. Ez egyáltalán nem így van. Nyugodtan lehet választani tankinit is, még akkor is, hogyha mondjuk ez most nem a legdivatosabb fazon, és belecsempészni a trendekből kis apróságokat, kis díszítést, fodrót, anyagában, talán ez a textúrált anyag, vagy esetleg valami fényesebb textúrát választani. Szóval, hogy a trendekből kiindulva választasz a saját testalkatodhoz a legideálisabb fazon. A trendeket érdemes ismerni, csak nagyjából, hogy mégis ne a nagymama fürdőruháját húzd magadra, vagy a 20 évvel ezelőttit, amit még mindig imádsz, hanem egy kicsit update-elt legyen a tudásod, és ehhez képest választ ki azt a fazont, amit szeretnél. Ennyire egyszerű. Nem feltétlenül egyébként csak az alma típusúaknak, hanem aki mondjuk úgy érzi, hogy megvan, hogy repedve a bőr, egy kicsit ilyen stretch mark, vagy bármi, mit tudom én, meg van vágva a hasad, van egy sepphely, és egy picit szeretnéd elrejteni, mert nem vagy annyira magabiztos a pucér-pociddal. Úgyhogy ez a tankini, ez azoknak is nagyon-nagyon jó megoldás, és nagyon klasszakat lehet egyébként venni, kifejezetten dögös fazonokat, tehát nem kell mamikának érezned magad ezekbe a fürdőruhába, kifejezetten dögöseket, akár rojtal, vagy egy picit ilyen kicsit ávonalú, tehát hogy a mell résztől lefelé egy picit bővül, és ebbe az a nagyon klassz, tehát hogy nem kell, hogy rátapadjon. Ezért nagyon klasszak ezek a tankinik, mert nem tapad rá, van egy kis tér, egy kis mozgás, de mégis nagyon klasszul karcsúsít ezáltal az vonalnak a segítségével, és nem érzed magad kényelmetlenül, nem tapad rád, nem látszanak a hurkácskák, de lehet egy szuper klassz kivágásod. Ugye az alma alkatúaknak nagyon szép kebleik vannak, nagyon szép dekoltások, úgyhogy tegyük ide a hangsúlyt, kifejezetten klassz nőies dekoltást lehet varázsolni ezzel, és a többi rész pedig elkendőződ, az alsó rész, hogyha szükséges, akkor az is lehet egy picit ilyen nagyobb szabású, erre mondjuk azt, hogy mami bugyi, de hát nem mami bugyi, csak egy olyan bugyi, ami megtartja a pocit. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy ahol egy kicsit több felesleg van, azon a részen mindenképpen olyan darabot kell választani, ami ad egy támaszt, ami egy kicsit összetartja, ne hagyjuk így szanaszét libegni, lobogni a kis hájacskáinkat, hanem próbáljuk meg őket összetartani. Szóval az almafazonoknak nagyon-nagyon ajánlom ezt a tankinit, és egyébként nagyon klassz olyan mintákat is lehet választani, ami eleve slankít.
Tehát egy picit így lefelé mutató csíkosat, esetleg az oldala egy kicsit sötétebb vagy más színűbb, és már is gyönyörű kis vékony darásderék illúziót tudunk létrehozni. Ebben nagyon igazam van, tehát a mintákkal, formákkal nagyon-nagyon jól lehet játszani. Egyébként most ezek a tankinik, ezek nagyon menőek, ilyen kicsit vintage virágmintával, egy kicsit A-vonalúbban, majdhogy nem kicsit ilyen kis ruhaszerű tankini, és van egy ilyen kis finom vintage hatása, szerintem elképesztően csinos. Annyit azért érdemes tudni a tankiniről, hogyha még sose hordtál tankinit, azért vannak árnyoldalai is, bár szerintem elenyésző az árnyoldala, mert amikor vízbe mész, akkor gyakorlatilag a levegő kicsit beszorul a felső része alá, és egy ilyen levegő buborékot képez, és gyakorlatilag így lebeg a felső része egy kicsit a víz fölött, tehát amikor vízbe mész, nem feltétlenül annyira ideális, de hát ki lehet bírni, én szerintem kicsit így libeg, lobog körülötted, de szerintem ez egy minimális kényelmetlenség, vagy furcsaság, mert annyira, tehát kipréselt belőle a levegőt, és megint okés vagy, viszont amikor kijössz a partra, megszáradsz, akkor megint egy nagyon szép ápol és eltakar fazon. Még az almáknak, még ezt szerettem volna elmondani, mert hát azért itt különböző almákról beszélünk, vannak vékonyabb almák, meg vannak szép érett almák, hogy úgy mondjam, hogy nagyon klasszak ezek a kis fürdőruha cover, ami tudod, már beszéltem róla az előző videóban, azt hiszem a nyári alapdarabokban, ezek a kis kimonószerű kis lebernyegek, hogy úgy mondjam, a fürdőruha fölé, tehát amikor mondjuk fölállsz, és el akarsz menni inni egy koktélt, vagy valamit, és kényelmetlenül érzed magad, ne érezd kényelmetlenül magad egyébként, mert a strand mindenkié, úgyhogy bárki mehet strandolni, ezt szeretném leszögezni, de hogyha te jobban érzed úgy magad, akkor ezek a kis kimonós lebernyegek nagyon-nagyon csinos, elegáns, igazi nőies megjelenést tud kölcsönözni, és kényelmesen is érzed magad. Az oszlop testalkat ugye, ami a legdivatosabb, a legkönnyebben öltöztethető, egyik legszerencsésebb, mert hát nincs rajta gyakorlatilag felesleg, jó, nem is annyira nőies testalkat, szóval minden testalkatnak van előnye és hátránya, minden testalkattal lehet valaki egyébként gyönyörű, vonzó, szexi, ezt mindenképp nagyon fontos leszögezni, de hát az oszlopnak ebből a szempontból könnyebb a dolga, hiszen egy oszlop, nincsen nagy cici, nincsen nagy csípő, egy viszonylag egyenes testalkatról beszélünk, tehát itt általában nem kell nagyon visszatuszkolni a nagyobb testrészeket, úgyhogy itt azért tényleg elég szabadon lehet választani a fazonok közül. Azért gondoljunk arra, hogy 40 fölött vagyunk, már hogyha te 40 fölött vagy, aki ezt a videót nézed, hogy azért hát, hogy mondjam, ott már azért mutassunk egy kis decens nőiességet, nem feltétlenül kell egy falatnyi bikiniben szaladgálni a strandon 40 fölött, hanem egy kicsit dívásan. Olyan klassz fazonokat lehet kapni, tényleg elképesztő jókat, neked a színbe se kell nagyon sokat gondolkodni, meg a mintában sem. Bocsánat, ehhez nagyon szeretnék hozzászólni, mert most kaptam egy-két hozzászólást TikTokon, ahol szintén megosztok rövidebb videókat, és ott, amikor a mikroszoknyáról beszéltem, akkor így elözöllötték a kommentek, a komment szekciót, hogy ki vagyok én, hogy meg akarom mondani, hogy ki mit vegyen fel, meg ha jól érzi benne magát, meg természetesen mindenki azt vesz fel, amit akar, ez teljesen nyilvánvaló, de hát nyilvánvalóan egy stylist az azért van az interneten, illetve social médiában, hogy tanácsot adjon annak, aki tanácsot szeretne. Én annak nem akarok tanácsot adni, aki tökéletesen érzi magát a saját ruháiban, illetve ruhatárában, annak tök jó viszontlátásra, jól érzi magát, nincsen vele problémám. Tehát nyilvánvalóan ezek a tanácsok azoknak szólnak, akiknek vannak kérdőjelek a fejébe. Én azoknak adok egy felkiáltójelet. És nyilvánvalóan ezek a dolgok, amit elmondok, hogy szerintem mi illik, mit nem illik, ez az én véleményem. Ahogy nekem megvan a saját véleményemhez, neked is megvan a jogod a te véleményedhez. Ezeknek nem feltétlenül kell
egyezniük, de lehet róluk beszélgetni, szóval igazából nem értem, mi ezzel a probléma, hogyha én az interneten elmondom a saját véleményemet, és ezt is abszolút tartom, hogy egy bizonyos kor fölött én szerintem kell annyira magabiztosnak lenni a nőiességünkben, hogy nem feltétlenül egy ilyen mikrotangában kell szaladgálni a tengerparton, hanem fel lehet venni egy kétrészes, de olyat, ami egy elegáns, ami egy decens nő képét mutatja. Tehát úgy is meg lehet mutatni az alakodat, hogy nem közönséges. Nem tudok most már ennél jobb szót használni, nem akarunk közönségesek lenni, hanem egy csinos, decens, elegáns hölgy, egy istennő akarunk lenni. Egy istennő, az nem szaladgál madzag bikinibe, sajnálom, de ez a véleményem. És lehet bármilyen jó alakod, mert azt is mondták, hogy persze, mert te nem tudnál szaladgálni mikroszoknyába, tényleg nem tudnék. Hát én érezném magam a leghülyébben, hogyha mikroszoknyába kellene beszuszakolni magamat, de itt most általánosságban azokról is beszélek, akinek bomba alakja van. Akinek bomba alakja van, annak egy szép csinos bikiniben is látszódni fog a bomba alakja, szerintem. Amit esetleg tudsz csinálni, és jó ötlet lehet, hogy egy picit nőiesebb idomokat varázsolni magadnak. Ezt nagyon-nagyon sokféleképpen meg lehet tenni, tehát hogyha kétrészest veszel föl, akkor lehet akár egy kicsit fodrosabb felső rész, vagy a bikininél ne legyen annyira felvágott a combvonala, hanem legyen, ugye, amit mondtam a körténél, na most ennek pont a fordítottja, tehát az alsó résznél nem kell annyira magasan vágott alsót választani, hanem lehet egy kicsit ilyen laposabb az a kivágás, hiszen ez jobban fogja szélesíteni a csípődet. Tehát itt igazából a lényeg az, hogy szélesítsük meg a mellrészt, szélesítsük meg egy kicsit az alsó részt is, ezáltal a derék is vékonyabbnak fog tűnni, ami egyébként egy kritikus pont lehet az oszlopnál, hiszen a derék az nem mindig annyira hangsúlyos, tehát tök jó, hogyha egy kicsit vékonyabb derekat tudunk varázsolni magunknak. Az alsó résznél szintén klassz lehet a megkötős bikini, tehát aminek az oldalán vannak ezek a kis masnicskák, hiszen ez is szélesíti a csípőt, úgyhogy már tudsz egy kis szexi feneket, szexi csípőt varázsolni magadnak. A felső résznél pedig lehet tényleg minden csillogós, fodros, neked is nagyon jó ezek a kis vállról lecsúszó darabok, vagy vállon fodros darabok. Nyilvánvalóan ez nem a legtökéletesebb a napozáshoz, de itt most nem napozó ruháról beszélünk, hanem fürdőruháról, amiben jól nézel ki a strandon. Tehát minden ilyesmi, ami szélesít ezen a felső részen, lehet az akár csíkos is, vagy bármi ilyesmi, ami horizontálisan szélesíti a felső testrészedet, az jó. Teljesen egyetértek magammal, és most a vékony oszlop is abszolút szerencsés abból a szempontból, hogy ezek a fodrok most ennyire divatosak. Tehát egy ilyen vékony oszlopnak abszolút el tudok képzelni akár egy pán nélküli melltartót fodrokkal díszítve, és ahhoz egy bugyit szintén fodrokkal díszítve. Ez is abszolút ideális és nagyon trendi. És egyébként itt jöhet még a képbe ez a vintage bugyi, ez a magasított derekú bugyi. Itt ez nagyon-nagyon jól áll szerintem a vékony oszlopnak, hiszen felhívja a figyelmet a derékra, ami ebben az esetben nincs, de mégis úgy csinál, mintha lenne. Ebben az esetben is érdemes arra figyelni, hogy ne legyen nagyon-nagyon felvágva a combkivágás, mert ebben az esetben ez a rész is fogja szélesíteni a csípődet. De szerintem ezek a vintage, magas derekű bugyik szintén nagyon jól állnak a vékonyok. Ja, hát és ne felejtkezzünk el, hogy a vékony oszlopnak az abszolút ideális a test ékszerek, a strand ékszerek. Tehát például nyugodtan felvehet egy ilyen csípőláncot vagy hasláncot, hiszen maga ez a kis finom lánc is szélesíteni fogja a csípőtájékot. A homokóra abszolút nőies alkat, ugye nagy mell, széles csípő, darázsderék, gyönyörű, igazi nőies kis forma, egy bombshell, hogy úgy mondjam. Nyilván itt is nagyon-nagyon függ attól, hogy milyen fürdőruhát választasz, hogy mondjuk formában vagy van rajtad egy kis extra.
amikor van rajtad egy kis extra, akármilyen homokóra alakod van, gondolj a támogatásra. Tehát az alsó résznél is ne feltétlenül kis bikini, kis cérnaszál bikinit válasszál, vagy hogy mondjam, bikini alsót, ne egy zsebkendőnyit, hanem nyugodtan válasszál olyat, ami a pocit megtámasztja. Szerintem ez nagyon fontos. Hogyha totál formában vagy, akkor gyakorlatilag teljesen mindegy. Ugye itt a mellrész is egy picit erősebb mellrészben ez az alkat, úgyhogy ahogy mondtam az almánál, itt is nagyon fontos, hogy legyen egy támogatás, hogy az a helyén maradjon, az a cici ne szálljon el mindenfelé, hogyha éppen szaladsz a labda után a strandon, vagy ilyesmi. Tehát azok maradjanak szépen ott a helyén, ahova a Jóisten teremtette őket, nem kell nekik száldosni a levegőbe, mint a strandlabda. Szóval válasz olyat, ami merevítős, vagy merevebb anyagból készült, akár még egy kis, hogy is mondják, egy kicsit lehet ilyen kipárnázott, nagyon nem fogdosom magam, de egy kicsit párnázottabb, és nem azt mondom, hogy legyen benne ilyen óriás szivacs betét, de lehet egy pici betét benne, hogy tényleg az úgy ott maradjon, ahol kell neki. Alsó részen is legyen ez egy picit vastagabb anyag, akár lehet egyébként ilyen magasított derekú is az alsó, tehát ez nagyon-nagyon klasszul kihangsúlyozza a vékony derekat, kifejezetten jó választás. Hogyha meg az egyrészest szeretnéd, akkor az is tökéletes választás, kis övecskével, nagyon-nagyon jól néz ki, tényleg egy bombázó. Hát most mit mondjak a homokóráról, az egy igazi bombázó. A mellrésznél is nagyon klasszul lehet játszani, ilyen kis szív alakú kivágással, tehát tényleg ami erre nagyon szép dekoltázsra vonza a tekintetet, úgyhogy annyira nem bonyolult őszintén szólva a homokórára fürdőruhát találni, csak ezekre az apró részletekre gondolj. Nyilvánvalóan, hogyha vékony homokóra vagy, akkor nagyon-nagyon könnyű, mert gyakorlatilag nincs mit takargatni, úgy vagy tökéletes, ahogy vagy. Hogyha van egy kis extra kiló, akkor gondolj erre, hogy a lazább részeket azt össze kell, hogy fogjuk. Tökéletesen elmagyaráztam mindent, azt hittem, hogy egy kicsit több mindenbe bele fogok tudni kötni, majd magammal kapcsolatba kötözködni akartam, de nem tudok, mert nagyon jól elmondtam a lényeget itt is. A homokóra az egy abszolút ideális alkat, nagyon sokfélét tud most választani az idei trendekből szerintem. Tényleg bármilyen fazon mehet, csak legyen benne megfelelő támogatás. Hogyha vékonyabb homokóra alkat, akkor jöhetnek a cutoutok, vagyis ezek a kicsit hát ilyen darabokból, kivágásokkal díszített kis fürdőruhák, ezek nagyon jól tudnak állni a homokórának. Most nagyon divatosak ugye az ékszerek, amikről beszéltünk, de divatosak az ilyen fémekkel díszített fürdőruhák is. Azt is el tudom képzelni a homokórának egy ilyen kis lánccal, láncpántos fürdőruhát, vagy valamilyen kis ékszer díszítéssel díszített fürdőruhát, szóval tényleg nekik gyakorlatilag minden mehet, és az idei trendek azok nagyon-nagyon kedvezőek a homokórának. És végül az atléta, ugye az atléta az, amikor a várrész az nagyon széles, és az alsó rész meg keskeny, igazából nincs nagyon sok csípő, az elég lapos, nincs annyira sok cici. Ez az alkat is egyébként nagyon-nagyon klassz és nagyon előnyös, elsősorban ugye nagyon kevéssé hajlamos a hízásra, ami fürdőruha szempontjából azért nem egy hátrány, hogy úgy mondjam. Itt, amit szükséges csinálnunk, hogy az alsó részt egy picit fölturbózni, tehát azt egy picit, hogy mondjam, szélesebbnek mutatni, illetve visszavenni a válnak a szélességéből, mert azért az eléggé férfias tud lenni, hogyha valakinek nagyon széles a válla, és hát ugye a nevéből eredendően az atléta az egy eléggé atletikus, izmos alkat is, úgyhogy ezt próbáljuk meg átvarázsolni egy kicsit nőiesebb alkattá, egy nőiesebb sziluetté. Úgyhogy az alsó részre tegyük a hangsúlyt, az alsó rész legyen az, ami mintás, ami színes, ami egy picit jobban odavonza a tekintetet, a felső rész az legyen egy picit visszafogottabb, illetve a felső résznél semmiképpen se válasszunk ilyen nagyon pici spagetti pántos felsőt, legyen az a pánt egy kicsit vastagabb, vagy akár mehet keresztbe is, lehet nyakba kötős, az is tökéletes, mert ez a vonal
ez ugye lecsapja egy kicsit a vállnak a szélességét, úgyhogy nem fog annyira szélesnek hatni a váll. Semmiképpen se válasz ilyen Madonna kivágású, vagy ilyesmi típusú fürdőruhát. Én egyébként nem választanék pán nélkülit sem, hiszen az nagyon-nagyon megnöveli ennek a résznek a szélességét, hanem ahogy mondtam, inkább vastagabb pántot vagy nyakba kötőst, az sokkal jobb megoldás. Megint csak nagyon klassz, hogyha az alsó résznek a comb része az nincs annyira felvágva, egy kicsit laposabb, lehet akár egy olyan bikinit is választani, ami ez a full csípő bikini, oldalt megkötőse, tehát mindenképpen ez egy ilyen horizontális vonalba gondolkodj a csípő részen, és ne fölfelé vezető vonalakba, hiszen a horizontális lesz az, ami szélesíteni fogja a csípődet. Szóval teljes mértékben igaz, minden egyes szavam aranyat ér, tehát én nem szoktam visszanézni a videóimat, úgyhogy ez most meglepő látnom, hogy tényleg mennyire tök profi vagyok. De nagyon-nagyon igazam van, és tényleg mindennel egyetértek. Itt még lehet a felsőben egyébként, hogyha ez az atletikus termet valóban sportos alkat, tehát szeret sportolni és aktív életet élni a parton, akkor lehet választani ezeket a rövidujjú, ilyen nagyon kis sportos, majdhogy nem trikószerű felsőket, egy kis cipzárral. Szerintem ez is nagyon-nagyon jól áll, és egy picit eltereli a figyelmet a széles váról. A másik, ami nagyon jól kihasználható ebben a szezonban, a fodrok, megint csak ugye a bugyin, de lehet akár egy fényesebb anyagú bugyit választani, tehát tényleg minél próbáljuk meg az alsó részt egy kicsit nagyobb volumennek láttatni, és ezáltal sokkal kiegyensúlyozottabb lesz a testa. Egyébként hogy tetszik a sminkem ma nektek? Ez a következő videónak lesz a témája, úgyhogy mindenképpen nézzétek meg, mert egy elképesztő celebbel együtt fogjuk elkészíteni ezt a sminket. Szerintem az is egy nagyon izgalmas videó lesz. Úgyhogy mindenképpen iratkozzál föl, nehogy lemaradjál, mert szerintem tényleg egy szuper jó kis videó. Meglepetés celeb vendéggel. Egyébként pedig azt hiszem, hogy kivégeztük az összes fürdőruha alkot, az összes testalkatot, úgyhogy remélem, hogy megtaláltad a sajátodat. Nyilvánvalóan nem tudok ma se beszélni. Nyilvánvalóan ezek általánosságok, tehát nem feltétlenül lehet mindenkit besorolni ezekbe a testalkat csoportokba, de mégis azért remélem, hogy a gondolkodásba tudtam adni neked egy kis segítséget, hogy egészen nyilvánvaló, ahol széles vagy, ott keskenyíteni kell, ahol keskeny vagy, ott szélesíteni kell. Tehát mindig ebbe a balancba gondolkodjunk, kérlek szépen, hogy egy egyensúlyt hozzunk a testalkatunkba, ami nagy, azt visszanyomni egy kicsit, tehát így tudsz játszani a horizontális, illetve a vertikális vonalakkal. Úgyhogy, ha nem ismered föl tökéletesen a saját testalkatodat, ezekben, amiket itt bemutattam, akkor is ki tudod logikázni, hogy körülbelül mi az a rész, ahol neked szélesíteni kell, több mintát kell tenni, horizontális vonalakat kell alkalmazni, vagy esetleg pont az ellenkezője. Úgyhogy remélem, hogy kaptál egy kis mankót a fürdőruha vásárláshoz, és mindenkit abszolút támogatok abba, hogy ne maradjunk a négy fal között, menjünk ki, vetközzünk le, toljunk az emberekre, hogy mit gondolnak, a lényeg az, hogy te jól érezd magad fürdőruhában. Tehát ez a videó is azért készült elsősorban, hogy te neked adjon egy önbizalmat ahhoz, hogy fürdőruhát válasszál, vagy jó ötleteket, és nem a többi embernek, hogy mit gondolnak rólad. Oké? Mert nyáron nagyon-nagyon rossz a melegbe a négy fal között szenvedni, és ismerek jó pár embert, aki a világ minden kincsiért sem menne ki a strandra, vagy öltözne fürdőruhába, mert nem érzi komfortosan magát a bőrébe. Én pedig azt mondom, hogy a strand mindenkié, és nyáron igenis mindenkinek kell egy kis fürcsi. Na, szóval erről ennyit. Ebben is teljesen egyetértek, mindegyik részében, szóval nagyon jól mondtam.
a styling és a smink is olyan, hogy gondolkodni kell hozzá. Tehát nem fogsz feltétlenül egy saját személyre szabott receptet kapni egy YouTube videóból, de megértheted a logikáját a dolgoknak, hogy a függőleges vonalak azok hosszítanak, a vízszintes vonalak azok szélesítenek. Ahova fodrot, mintát teszel, díszítést, az teltebbnek fog hatni. Tehát a lényege ennek, hogy ezt megértsd, és ehhez képest válasz magadnak fürdőruhát, mert még akkor is, hogyha valamilyen testalkatba bele tudod magadat illeszteni, egyáltalán nem biztos, hogy azért, mert neked nagy feneked van, te el akarod takarni a nagy fenekedet. Nekem volt egy kolléganőm, aki egy ilyen nagyon brazilos testalkatú volt, óriási feneke volt, a felső teste az egy nagyon vékony, izmos, tényleg a karja is mindene izmos volt, de egy hatalmas feneket, tehát tényleg egy hatalmas feneket képzelj el, és ő imádta. Tehát ő mindig úgy öltözött föl, hogy a legcuppanósabb nadrág, egy ilyen fűzőszerű öv, mindig a fenekén volt a hangsúly, és a férfiak imádták. Tehát ő olyan magabiztosan viselte ezt az óriás méretű feneket, hogy az valami elképesztő, és a pasik csorgatták a nyálukat utána. Szóval egyáltalán nem biztos, hogy csak azért, mert ez a szabály, hogy most körte alak, vagy akármilyen alak, akkor te neked úgy kell gondolkoznod, hogy fú, most akkor ezt vagy azt el kell takarnom. Meg tudod nézni, hogy mi az, amit te szeretsz a saját testalkatodba, illetve nem szeretsz, és amit szeretsz, azt kihangsúlyozod, amit nem, azt meg eltakarod. Ezeknek a szabályoknak a segítségével. Szóval ennyire egyszerű, abszolút ki tudod választani magadnak azt a fürdőruhafazont, azt a színt, azt a mintát, azt az anyagot, ami ezeknek a szempontoknak neked megfelel. És ebben is teljesen igazam van, volt és lesz, hogyha van tested, és van rajta bikini, akkor ez egy bikini test. Mindenképpen menjél a strandra, élvezd a nyarat. Tudom, hogy otthon borzasztóan meleg van, ne maradjál a négy fal között csak azért, mert úgy érzed, hogy úristen, majd mindenki engem fog nézni a strandon. Nem fog téged nézni senki. Maximum rád néznek, aztán 2 pillanat múlva elfelejtenek. Senki nem fog úgy hazamenni, hogy úristen, hát emlékszem, az a nő, az a strandon, az micsoda bikinit vett föl. Senki nem fog emlékezni rá, még hogyha rád is nézett valaki, nem vagyunk ennyire fontosak, hogy az emberek megjegyezzenek. Mindenki a saját problémájával van elfoglalva. Hidd el nekem, nincsen jelentősége, hogy mit veszel föl. Egyáltalán. És hogyha gondolna is rád, akkor meg váljék egészségére, hogy ilyen mély benyomást tettél rá. Nem így van. Na hát meg kell állapítsam, hogy nagyon okos és bölcs voltam, és hozzáértő 3 évvel ezelőtt is. Jó, hát annyira azért nem vagyok rajta meglepődve, mert ezek alapvető styling tippek, úgyhogy szerintem tényleg nagyjából kiveséztük a testalkatokat. Egy picit szeretnék beszélni a kiegészítőkről, hogyha már itt vagyunk ebbe a videóba. A kaftán, kimono, cover-up, kis strandos lebernyek szerintem nem csak az almaalkatnak, vagy azoknak, akik egy picit takargatni szeretnék magukat, azoknak áll jól, hanem gyakorlatilag mindegyik testalkatnak meg lehet találni a megfelelőt, mert ez nem feltétlenül csak takargatásra van, hanem egy nagyon szép keretet ad a fürdőruhának. Ez gyakorlatilag a kiegészítője a fürdőruhának. Tehát amikor mondjuk nem a vízbe vagy konkrétan, amikor tényleg csak fürdőruhába vagy, a parton sétálgatni egy sokkal szebb összképet ad, hogyha van rajtad valamilyen kis kiegészítő, mint ha csak egy fürdőruha lenne rajtad. Úgyhogy kaftánba, kimonóba, ezekbe a lebernyegekbe érdemes gondolkodni mindenkinek. Ez lehet csipke, lehet tök átlátszó, lehet pamut, lehet sejem, nagyon sokféle anyagból, szabásból, hozból lehet választani. Választ ki azt, ami a fürdőruhádhoz a lehető legjobban illeszkedik, és a testalkatodhoz. A kendő az most egy óriási divat, tényleg, tehát az annyira berobbant a trendekbe, lehet hordani így is, akár egy kis masniként, de lehet ilyen olaszosan, hogy ne fújja szét a hajadat a szél, lehet akár a strandtáskára is rákötni, szóval ez egy nagyon-nagyon jó kis kiegészítő, nagyon jól lehet vele játszani nyáron is.
főleg ezek a kis pici kis selyemkendők, tehát most ne ezekbe az óriási kendőkbe gondolkozz, bár azok is jók lehetnek esetleg a derekadra kis szoknyaként megkötve, de most kifejezetten ezek a kis apró kocka kendőkre gondolok. Napszemüveg. Egy apró kiegészítő, de mégis nagyon nagy jelentősége lehet. A napszemüveg az egy önbizalomgenerátor. Ha van egy jó, megfelelő napszemüveged, egyrészt a szemedet is védi, de másrészt nagyon-nagyon hozzá tud adni a fürdőruhádhoz, hiszen ez is egy kiegészítő, ad egy önbizalmat, egy titokzatosságot, egy dívaságot, amikor a strandon vagy, úgyhogy érdemes napszemüvegbe is gondolkodni. Most mindenféle ilyen kis láncocska ékszer divatos, ugye az előző videóban beszéltem róla, hogy mennyire divatosak ezek a testékszerek. De nem mindenkinek kell testékszert hordani, lehet ez akár egy kis bokalánc, egy lánc, egy karkötő, vagy akár csak egy fémes díszítés a fürdőruhán, itt egy kis brosszerű valami, vagy amit már említettem, ezek a fémes fürdőruha pántok, úgyhogy ebből is nagyon sokfélét lehet találni, és ez is nagyban emeli az outfittedet, vagy az öltözétedet, a kinézetedet, akár a strandon, vagy a tengerparton is. Akár a lábújgyűrű is, nekem az is nagyon tetszik. És természetesen egy szépen pedikűrözött láb, az alapvető a strandoláshoz. Egyébként egy kis tipp, hogyha már itt tartok, azért ezt elmondom nektek, tudjátok, hogy én ilyen press-on körmöket szoktam használni, szóval ezek nekem mindig föl vannak ragasztva, nem megyek körmöshöz, és én a lábamon is ezt használom, tehát nem megyek pedikűröshöz, nem lakkozgatom, hanem szépen felragazgatom ezeket a kis körmöket a lábamra is, és gyönyörű pedikűröm van, körülbelül 1-1,5 hónapig, tényleg abszolút nem esik le, és nem kell ezzel foglalkoznom. Nekem a time is money, ahogy a művelt angol mondja, és én nekem ez nagyon-nagyon sokat segít, hogy tényleg nem kell várnom, hogy megszáradjon a körömlak, felrakom 10 perc alatt, és már készen is vagyok, és nem kell rajta többet gondolkodnom. Úgyhogy ajánlom nektek is, hogy próbáljátok ki. A műkörömről, hogy ezt hogy teszem föl, teszek föl ide egy videót nektek, vagy a videó leírásba is, ott is megtalálhatjátok, ha érdekel. Szóval ennyi lett volna ez a mai kis videó szemlézés, meg vagyok elégedve magammal, nagyon nem tudtam sokat kritizálni, pedig fel voltam rá készülve, higgyétek el. Írjátok meg kommentbe, hogy te melyik testalkatba tartozol szerinted, és milyen fürdőruhát választasz ehhez képest. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Mindenképp írjátok meg. Ha tetszett ez a reagálós videó, akkor kérlek szépen nyomj egy lájkot, nekem ez nagyon jó visszajelzés. És természetesen oszd is meg, hiszen lehet, hogy a barátnődnek, ismerősödnek is szüksége van egy kis segítségre fürdőruha vásárlás előtt. Azt, hogy iratkozzál fel, már meg se említem, mert egészen nyilvánvaló, hogy már régóta fel vagy iratkozva, mert tehát ilyen hibát kivétene, hogy nincs feliratkozva, igaz. A következő videóban jövök ezzel a sminkkel, amit egy nagyon híres és ismert celebbel fogok elkészíteni, szerintem tetszeni fog nektek. Na, találkozunk legközelebb, sziasztok! Jó nyaralást, ne süljetek meg!